Bocsi, a temetésektől mindig kikészülök. Nézd, ott van. Mr. Hollywood. A sztárok sztárügynöke. Szerinted ő képviseli Hulk Hogan? Kizárt. Nem akkora ász, mi? Egyébként, ha valaki kérdezi, Rita cserediák nálunk. André! Azt hiszem, ráültem a számoló micsodádra. Már tudom, mi történt az akváriummal. Robert Duda Ferdinando edző a szakmáját tekintve gondnok volt, és bizony az volt a szó legnevesebb értelmében. Gondoskodó lélek volt. Amikor már tudta, hogy kevés ideje van hátra, kikötötte, hogy csak egyetlen ember jöhet szóba, aki gyászbeszédet tarthat. Így hát megkérem Lenny Federt, mondjon pár szót. Köszönöm. Elnézést kérek, nem készültem, de nagyon megtisztelő, hogy az edzőbár rám gondolt, és szörnyű lelkiismeret furdalásom van, mert nagyon régen találkoztunk, és mindig kérte, hogy látogassam meg, hogyha itthon vagyok, de sajnos soha nem értem rá. Most már bánom. Ha jól tudom, pályafutása alatt csak a St. Mark's 1978-as csapata nyert bajnokságot, és ez azért nagy teljesítmény, hogyha azt nézzük, hogy kik voltak a játékosok. Mert akár hiszik, akár nem, Robbie és Marcus még alacsonyabbak voltak 1978-ban. De ők tudták azt, amit te soha nem tanultál meg, passzolni. Neked meg inkább a hamburgert kéne passzolnod, Erik. Csak viccelek. Ez bár fontos része voltál mindannyiunk életének. Mindenki, aki most itt van, szeretett téged. Szóval reméljük, hogy úgy búcsúzunk majd, mint te. Nem bánunk meg semmit, hogyha a végén megszólal a Duda. Most 1 perc néma csenddel emlékezzünk rá. Szerintem utána be kellett volna fejezni. Durva a törpetenul. Ja. Fogadjunk $5, hogy mindjárt letérdel. Fogadjuk. Oké. Maria, grazia pleno. Ave Dominus, Dominus tecum, benedicta in mulieribus. Ave Maria.